várjatok, várjatok. Na hát. Elmegyünk vissza áruszállítózni, mert az jó munka. Jó. Jaj. De azt hisz, itt vagyok. Na. Itt vagy. Közben állam megy a vitim. Nagyba.
szállító, és még a többi, azt nem tudom, hogy mi került még be, de biztos bekerült. Ja, az RS4-re a Paintjob, úgyhogy aki érdekel, aki nem annyira tud játszani, és nem annyira nézi. Na, de van egy jó hírem, biztos már látszatok az előző videót, ha nem, akkor nézzétek meg, lent lesz a leírásban a linkje. Ott a TeamSpeak szerveremet mutatom be, ha akartok velem beszélni, nyugodtan ott megtalálhatok, nem mindig, de ott meg fogtok találni engemet szinte akármikor. De ott lesz Josh Patrick, az egyik barátom, úgyhogy ja. Azóta megjött lett egy ladám, és egy M6-om, és én mondtam bajkom, amit el kellene valahogy tüntessem magamtól. Úgyhogy ja. Jaj. Üdvözöllek a Hagyjál békén! Na igen, ez a Seagull navigáció került még be, mert elfelejtettem a nevét embereket. Seagull navigáció, hallgassatok meg picit. Üdvözöllek a Seagull navigációs rendszerben. Az úti cél kiválasztásához kattints a térképen. Na hát igen, de mindig a néni a leghosszabb utat válassza nekünk ki. Úgyhogy a taxisoknak, igazából a taxisoknak találták ki, de valamiért az embereknek is bejutott. Frakció munkajárművek és elvileg frakció kocsikban már alapból benne van, de például a mi kocsinkba, a mi járművünkbe be kell szereljük saját magunk $15,000, ami eléggé sok, én szerintem. És nem is érni meg, mert például, no, oly bazd meg. Nem figyelek az útra. Na hát, akkor menjünk csak tovább, és ne üssük meg többet ezt a kocsit. De annyira alig látok valamit, úgyhogy ja, normális, hogy nézzétek, alig fogok kapni, csak apa, mennyi a tempómat? Hát nem tudom, de lényegtelen. Az a lényeg, hogy nem kapott le. Na, és azt gondoltam, hogy akkor... Ott nem tudom, mi történt, de valami rohadt nagy. Na, és írjátok le kommentbe, hogy milyen videókat szeretnétek látni Minecraft, más szerverekről, milyen más szerverekről szeretnétek látni videót, de azt írjátok le kommentbe, hogy milyen más szerverekről, vagy játékokról, Cségon kívül, és internet kívül kérdezetek. De nem biztos, hogy mindegyiket fogom játszani, mert nem biztos, hogy GTA 5, azt nem szeretném. Nem vagyok a nagy fan a GTA 5-nek, úgyhogy ja. Üdvözöllek a... Hagyjál már. Ezt nem lehet végre kikapcsolni? Hát megnyom... Üdvözöllek. Max, kikapcsolod a hangot. Én szerintem valakinek okocsi, megnyom az F10-et, hogy menjél merre. Üdvözöllek a Üdvözöllek a Seagull És navigációs megnéz... rendszerben. Az úti cél... És addig így már nem is tudja, hogy hova akar menni, mert már erre kell figyeljen, hogy mit mond ez a szaros. Minek mentem neki? Már megint. De mi ez a korom sötétség? Nissan Sky csere Hondára ráférjeztek. Húha. Nyolcas és 500 eladó. Júj! Júj! Jól fogott az oszlop, hogy nagyok a balesetek. Júj! Na. Itt valaki szokott járni erre. Hogy tud valaki itt menni? Ó. Ember, ideért az a gyerek, ameddig én itt voltam? Ameddig én jöttem? Lol. Vagy az az a gyerek? Kevin Turner. Ő az. What? Hát... Nem
tudom, emberek. Jó, ez a... az a lényeg, hogy valahol ismerős a neve. Ott a hegy, vagy lett barát, nem tudom. Tényleg nekem van valaki a telefonszámok között? Nem itt nincsenek. Lol. Miért is lenne? Egy darab mosógép kirakva. És még van rengeteg. Ezt tévezem a szangot. Nem a legkönnyebb ez a munka. Na hát, itt elcsesztem. Így. Nem a legkönnyebb, úgyhogy... Nem mindenkinek, aki nem annyira szereti a nagy hosszú dolgokat, a munkázást, akkor nem ajánlom ezt. Tehát aki szereti a röviden munkát, azt ajánlom a bányász, de kevesebbet is keres. Úgyhogy... Én a bányászt találom, aki nem szeretne annyit itt hülyéskedni. Hát igen. Mennyi időt megy a videó? 22 perc, hát nem semmi. Lol. Gyereknek nem megy. Na itt vagyok. Jó, igen. Vége van? Még nem. Még nem? Jogos. Milyen hosszú lesz? Nem tudom, még én sem. Jogos. Az a lényeg, hogy van valami a videóban. Na, mi a... Miért állítottam le? Na, vagy rinnet. Mennyi ma? Na, emberek, akkor itt is lenne Milán is velem. Itt vagy Milán? Ja, das ist ja. Én szerintem ennyi lenne ez a videó. Ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Én Instant Gaming volt, úgyhogy egy nagyon kicsi ideig Milán. Sziasztok. Sziasztok! És még egyszer, sziasztok! Vége? Még nem.